Attila is becsempészte magát ide. A csapatnak van egy darab edzője, nem bánt egy alapképe, mivel én most 72 km-t tekerni. Most 30 km-ről egy Zánkától Balatongyörökig. Hát így kerekeszték el a Vivicitán 21 km-t letekertem. Itt most egy 30-as és egy 44-es. Kiserdő, Feri Attila, Levente, Gergő, Judit, Zoli a csapattagok, és a Inóként